Ferdinand a 30 millió fontért vett védő is sérült, így tehát talán a védelem összeállítása okozhatott egy pici gondot Sir Alex Fergusonnak, bár a felkészülési mérkőzések során mind a 22-essel játszott John O'Shea, mind pedig a 24-es Wes Brown kiváló teljesítmény nyújtott, míg a cserepadra is olyan ászok jutottak, mint Butt vagy Scholes, ugyanis Veron és Keane bérli ki a középpálya közepét, 4 ilyen klasszis közül kellett választania Fergusonnak. A Zalaegerszeg kezdő csapata, Sasha Ilic véd, aki a Charltontól került ide, 3 alkalommal már védett az angol bajnokságban is a Manchester ellen, neki tehát vannak tapasztalatai ezzel a csapattal kapcsolatban. Valószínűleg 5 ember alkotja majd a védelmet, Bozsik Péter elképzelése ugyanis az, hogy Babat és Szamosi a két szélén besegít azért, amikor Beckham és Giggs rohamoz középütt, Csóka Budisa és Urbán próbál ellenállni, és Faragó is egy picit visszalép, gyakorlatilag Kenesei lesz az egyetlen csatján, 134 000 magával, és akkor 4-2-re nyertünk. Mi több, az első gólt az a Bozsik József rúgta, akinek a fia ugye most az a Zalaegerszeg mestere. Babati. Nagyon szép eddig. Nem is tudnak mit kezdeni Egresivel. Babati. Ez a csel is bejön, Babati, egy jó beadás kéne, vagy legalább egy szabadrúgás, ez mindenképpen megvan, de többen vannak a pirosak. Kenesei, egy jó beadás kéne, rövid sarok felé, 10. perc, egyelőre egyenrangú ellenfél az Ete, és ez nagyon jó. Babati a vonalon vezeti végig, kényszerítő sajnos nem jön be, Veron böki arrébb a labdát Faragó mellett, Urbán pedig hagyja, hadd legyen Ilicé. Az első nagy rohamot ugye Solskjaer kapufáját megúsztuk, azóta egy picit óvatosabb a csapat, csak nem szabad hátul eladni a labdát. Urbán, neki is van angol élménye, a Wembleyben játszott még az angol válogatott ellen 96-ban a magyar csapat tagjaként. Van Nistelrooy paskolja meg. Urbánt, mikor megkérdeztem tegnap az esélyekre, azt mondta, kijövünk, focizunk egy kicsit. Azt nem említette, hogy ketté szeretné harapni Van Nistelrooy torkát, de Urbánt ismerve ez is feltett szándéka, a hangulat. Szamosi. Megpattan rajta a labda, Babati emeli föl. Kenesei veszi le nagyszerűen, csak egyelőre egyedül van elől. Kenesei. Most megy a jobb oldal, meg megy a bal oldal is. Egresi próbálja játékba hozni, ez jónak tűnik. Segíteni. De kell egy csókamentése, Solskjaer lövése pattan le. Még egyszer Solskjaer, ez Ilicé. Brandt helyett tehát Phil Neville került az utolsó pillanatban a csapatba. Az előzetes összeállításokban még Wes Brownt adták meg. Veron. Solskjaer. Vigyázzunk rá, Solskjaer. Még egyszer középre. Szöglet. Eddig Ole Gunnar Solskjaer keveri a legtöbb bajt. És most már van baj bőven. Lehetetlenség megmondani. Az eladott labdák viszont nagyon kihatnak a mi játékunkra. Megint Babati hibázott. Szerencsére sikerült javítani. Sőt, Vince Otto mutatós 2 csele után jöhetünk előre. Na Otto. Babati. Faragó próbál segíteni. Ezek az apró pici passzok. Jubojevic föllép, Urbán is. Na most talán egy létszámfölén sikerül kialakítani. Egresi próbál kilépni O'Shea mögül. O'Shea elesik, nem magától sajnos. Beckham állítja meg, majd Bozsik Péter kezeli le a labdát. Szamosi. Vince Otto. Eddig sajnos a nagy ágyúzóink nem tudtak lövőhelyzetbe kerülni, gondolok itt Keneseire és Vince Ottóra, pedig az átlövés szép fegyver lehet. Vince jól vette észre Babatit. Bátran, Feri, bátran. Babati. Giggs jön vele vissza. Blanc. Giggs. Meg lehet őket zavarni, kínveszítette el a labdát Jubojevic. Jó a csel, most kéne hátra tenni, Faragó is bemutat egy cselt, Faragó emel mellé. Meg magának a világ leggazdagabb futballklubja. Babati. Babati még, Kenesei kéri, meg is kapja, kicsit hosszan veszi át, nem baj, itt talán még jobb Jubojevic. Üres a bal oldal, Vince Otto. Les nincs, csak a szél ne vigye ki a labdát, nem vitte ki. Szamosi. Otto ezt is bekalkulálta. Egresi. De középre. Faragó elől ment a védelem, és most már Keane Giggset hozza a játékba. Ez viszont jó lehet, Kenesei. Na talán Blanc mellett. Van keresni való. Kenesei. Kenesei lő! Szöglet. Kenesei tavaly a csapat házi gólkirálya volt.
Idén is a bajnokságban 2 gólt rúgott ugye a Kispestnek, most belelép Blanc, és ezért nem megy a rövid sarokba a labda. 20. perc. A labda a hosszú oldal felé száll. És még talán tudunk valamit kezdeni. Szamosi okosan le. Babati. Kenesei és Beckham előnyösebb helyzetben. És a partjelző segít a helyzet megítélésében. Kenesei valóban egy picit buktatta Beckhamet. Otto. Szamosi csóka, majd Budisát is bevonják. Urbán, ez az sok apró pici passz, minél többet nálunk a labda. Nem baj, ha hátul van, amíg nálunk Van Nistelrooy szét is tárja a kezét, ha nem jöttök előre, fiúk, ezek nem fogják eladni. Egressy, most meg lehet lódulni, Egressy, ez talán lövőhelyzet, lepattan a lövés. Kenesei szöglete. Kapu felé jön! David Beckham majdnem fejelt egy öngolt. Blanc a képen. Lehet, hogy az ő fejéről, nem Beckham fejéről, jól láttam, ment fölé. Kicsit lejjebb megy, biztos gól. Kenesei. Ez se rossz! Szöglet lesz a másik, mondjuk. Lökést látott az éber német ott játszani. Itt Bosik Péter és mellette Simon Anturván mutatja, hogy ő nem csinált semmit, de nagyon helyesen a labda előtt mutatja, így aztán az angolok nem tudják gyorsan elvégezni a szabadrúgást. Babati szólóra vállalkozik. Faragó, Kenesei, ott van Vince Otto is, Kenesei inkább Faragóhoz. Félek a szélben, hogy ez nem lesz jó. Silvestre elszámolja magát. Most megpróbált neki egy kötényt adni Babati, ez nem sikerült. Sportszerű egyébként a mérkőzés, Ferguson csüccsel le. Még saját bevallása szerint is pocsék focista volt. Vince Otto egy gól! Ő nem tudom milyen edző lesz, de jó futballista. Pár mutatós csel után, sistergős bomba. Carroll nem is tudja fogni. Juvajevic, Urbán. Jó észrevétel, rossz passz, Silvestre. És most Solskjaer, 4 támadó, 4 védő, Solskjaer csókának kell kimennie, Solskjaer lendületben, nem szeretem ezt. Giggs vissza, Veron, kicsit pontatlan, Giggs és Veron. És most kihozhatjuk, Juvajevic. A jobb oldalon, Phil Neville, Szamosi. Tanítani való becsúszás. Szamosi Tamás. Szöglet lesz egyébként, mert a szabadrúgás gyorsan elvégezte Beckham, független attól, hogy közel volt a sorfal. Beckham szöglete. Ott a csúsztatás, Urbán pedig leveszi 6 méterre a kaputól, és indítja Vince Ottót, aki még a talpával veszetgeti Veron mellett. Babati. Faragó. Veron mellett. Faragó. Juvajevic, Urbán. Babati. Ez les. Egressy. Nem szabad tengelyt akasztani egy ekkora kapussal. Nincs még, azért megtörli magát a mezében. Majd megvalósítja a tervét, és a túlsó térfélre rúgja a labdát. Silvestre. Ez a milyen? Babati. Elképesztően sokat fut Babati. Silvestre mehet tovább, mutatja a partjelző, 1 perc hosszabbítás lesz, amely már meg is kezdődött. Giggs. Solskjaer, vigyázni Florin, Van Nistelrooy hátra, Veron. Most a jobb oldalon többen vannak, Phil Neville, Beckham, picit a háta mögé, Veron, közben visszaértünk. Ugye nem lesz baj most már, Veron, csóka, Solskjaer fejeli le, és még ott a helyzet Van Nistelrooy. Itt csóka elszámolta magát, megesik ez mindenkivel, és aztán Budisán pattan fel a labda, amelyet Van Nistelrooy húz fölé. Illich Pilanyek 3 labdával is elvégezhetné a kirúgást. Jó nagyot bele, aztán úgyis lefújja ez a derék 32 esztendős német sportember. Így van, meg is történik. Kedves nézők, a félidőben Zalaegerszeg Manchester United, lehet, hogy sokak számára hihetetlen, de 0-0. És ugye azt mondta Urbán Flórián, amelyre utaltam a mérkőzés előtt, hogy mi lesz itt? Hát focizunk egy kicsit. Jelentem, az Zalaegerszeg valóban focizott legalább egy félidőt, és ezért minden dicséretet megérdemel a magyar bajnok.